Jó reggelt kívánok! Kedd kora reggel van, 8 óra, úgyhogy induljunk! Megtudtam, hogy Kijev-Bécs viszonylaton fogok közlekedni. Ilyen az élet. Milyen szép modern vonat. De mi ezzel megyünk. Kezdhetjük is? Na, végre be is jutottam az erdőbe. Üdvözlök mindenkit! Egy rendhagyó videókezdést láthattunk. Arra gondoltam, hogy ezúttal bemutatom, hogy milyen logisztikai háttere is van egy ilyen túrának, nem csak magát a látnivalókat tekinthetjük meg. A Bakony erdeiben vagyunk épp, Zirc és Jászd között. Méghozzá, ahogy mindig, az országos kék túrán. Egy könnyed 16 km-es szakasz, jelenleg éppen Bakonynána felé haladó. Az ösvény nem mindenhol a legkönnyebben járható, tipikus kihívás ez nyár idején. Persze vannak könnyebben járható szakaszok is. Végre itt a tavasz. Sőt, ez már inkább nyár, akkora hőség van. A túra előtt is esett, és elvileg este is esni fog, de ha minden jól megy, pont megúszhatjuk szárazon. Leszámítva persze a harmatot. Rendszeres nézőink már sejthetik, hogy milyen megállapítás következik. Csobog. Minden bizonnyal egy ősi várfal maradványát láthatjuk, és egy kevésbé ősi sörös doboz maradványát. Ősi tűzgyújtóhely és misztikus romok az erdő közepén. Nagyon informatív tábla. Ok. Micsoda érintetlen őserdő jellegű vadon ez a táj. Láttam egy őzet az imént, de mire esélyem lett volna elővenni a kamerát, már messze járt természetesen. Úgyhogy ezt most el kell hinnetek nekem. Micsoda patak van itt, amin az a sejtésem, hogy át kell kelni. De vajon hogyan? Hát itt. Bizony a csobogás is jelen van. És a gázló felülnézetből. Ebihalak és egy hatalmas kígyó figyelhető meg ebben a piciny pocsolyában. Vajon a kígyó lakmározik az ebihalakból? Ott van. Ott fönt pillantottam meg a második őzet. Azonban pont ugyanaz történt, mint az első őzzel. Egyből elszaladt. Rajzanak a lepkék a Cuha-patak partjánál. Valószínűleg fiókák vannak ebben a fában. Vadvilág került a ruházatomra. Reméljük túlélem. Túléltem.
Micsoda gyökérzet. Ott a fák között megbújik a híres Savanyú Jóska barlangja. A Cuha-patak szüntelenül csobog tovább. Eddig is rendkívül gazdag volt az állatvilág, de ha valamire nem számítottam a mai túra során, akkor az ez. Egy hatalmas kígyó közvetlenül az utamat állja el. Reménykedtem, hogy túlélem az utat, de most már nem vagyok benne teljesen biztos. Gigantikus bestia. Bármelyik pillanatban lecsaphat. Magam sem hiszem el, hogy lehetek ilyen szerencsés. De sikeresen átlendültem a bestián. Újabb gigantikus gázló állja utamat. És megint csak túléltem. Micsoda tündöklő tisztás tárul fel szemünk előtt. Bámulatos, gyönyörű tájakat rejt a bakony. Rossz hírem van azoknak, akik unják már a tisztást. Én ugyanis még nem. De szép. Hihetetlen. Micsoda csodálatos hely. Rengeteg bogár, döng, zümmög. Azt hiszem, ezen a ponton kijelenthetjük, hogy megérte felkelni ma és kiutazni ide. Micsoda táj. És lassan be is érünk Jásdra, ami túránk végállomását jelenti. És ha bár utunk itt véget ért, ez még korán sem jelenti azt, hogy számomra ne lenne több kaland a mai napban, ugyanis még haza is kell jutni valahogy. Először is várunk 25 percet a buszra. Meg is érkeztünk a Festői Várpalottára, és hamarosan indulunk tovább. És végül csak megérkeztünk egy ismerős helyre.